Sziasztok, Ré vagyok. Hát nem nagyon ismerhetek engem, valószínűleg ez lesz az első videó. Vegyes lesz a csatornának a tartalma, leginkább szerintem RC autókkal fogok foglalkozni, illetve talán egy-két gameplayt is láthatok tőlem. Na szóval, mi is van itt előttünk az asztalon? Ez egy Savage, HP Savage RC autó, 1.8-as méretarányú, ugye ez az XL változat Flux, ugye ez az elektromos hajtást jelenti. Most nemrég vásároltam, lényegében használtan egy egész jó áron sikerült kifogni, de hát amint láthatjátok, nincs túl jó állapotban. Hát kapott az élettől, láttam én is egy-két videót, ugye még az előző tulajdonos küldte el nekem, hogyan használták, hogyan megy, stb. Van már egy-két ilyen projekt a hátam mögött, idézelbe projekt, ilyen kisebb felújítási munkák, meg tisztítom, újra zsírozom, egy-két új alkatrészt beszerzek, ne adj Isten valami tuning alkatrészeket szerzek be, és azt építem be. De talán ez lesz az eddigi legnagyobb. Már csak a méretőbb adódóan is eddig leginkább 1.10-es modellautókkal foglalkoztam. Hát igen, úgyhogy terv ennek leginkább mit szeretnék csinálni. Ugye látjátok, hogy van egy-két kevésbé gyári megoldás ezen az autón, mint például ugye a vevődoboz, ez egy ilyen alumínium, vagy nem is tudom, teteje volt, azt már beszereztem egy teljesen új vevődobozt, azt fogom lecserélni. Ugye ez a bukó, hát nem teljes keret, de talán úgy lehet nevezni. Bukókeret sem túl gyári, mint lehet látni, azt is beszereztem. Ezen kívül, ha látjátok, a motor tartó az sem teljesen gyári, az is már be van szerezve. Tehát van még egy kis apróság, amivel nem vagyok teljesen megelégedve, úgyhogy valószínűleg azt fogom csinálni, hogy teljesen szétszerelem az autót. Igen, teljesen lepucolom minden egyes alkatrészét, nagy Isten újra szilikonozom a műanyagokat, hogy picit tartósabbak legyenek, illetve visszakapják a régi fényüket, bár úgyis csapatásra lesz nagyjából használva, de azért mégis szépek legyenek, ha már csináljuk. Itt hát ezeket az átalakításokat valahogy így szebbre megcsinálni, elvileg lesz majd bandásszallagom, azzal úgy szebben is, meg talán remélem tartósabban is meg lehet óvni ezeket a vezetékeket. Ugye hát itt ez szegény szegény kitámasztó kerék nem túl szép állapot, hát illetve is igen piszkos. A kerekeit már lepucoltam, bár azok sem sikerültek teljesen tökéletesen, mert ragasztva volt, és valószínűleg még a ragasztás száradás előtt ki lett véve. Igen, és hát ugye ilyen piszkos föld ragadt rá, és azt elég nehéz megszabadulni, de na mindegy is. Úgyhogy egy nagy takarítás fog először ráférni. Az előző tulaj azt mondta, modellező társ, hogy szedjem szét a osztóházat, mert valami nem sikerült teljesen. Tegnap kipróbáltam mondjuk kettő kisebb teljesítményű 7.2 voltos ugye NIM aksival. Nem volt olyan nagyon durva hangja, sőt, egész szépen ment, de néhány perc nem akartam erőltetni, nem tudom, hogy milyen állapotban vannak, úgyhogy az lesz a következő, hogy szétszerelem. Valószínűleg benn is, ugye, magát az elosztóházat. Igen, és hát nyilván az alkatrészeket próbálom. Nagyon törés nincs, egy-két kilazult ilyen vég van, ugye ennek ezért elég nagy a mozgás, ennek talán annyira nem kéne nagy, de itt elől eléggé szép, itt nincs is nagy mozgása. Úgyhogy lehet, hogy itt is csak kilazult, remélem, bár... Na mindegy, megnézzük. Úgyhogy majd fogok jelentkezni szerintem ilyen egyenként, nem túl gyakori bejelentkezésekkel, de majd így a folyamatot követem. Ja, és persze egy kaszniról még nem esett szó, az egy Traxxas kaszni, itt van mögöttem, csak olyan kupi van, hogy nem szeretnék nagyon. Ezért vezem folyamatosan ezt az asztalt. Úgyhogy egy Traxxas TRX4, azt hiszem Sportnak a kasznia van rajta. Na szóval itt is van a kaszni, itt talán egyszerűbb. Nagyjából megpucoltam, nem sikerült tökéletesen, de elég csúnya állapotban van, ezt leveszem. Ugye itt azért ez is kapott nyilván az élettől. Dolgokat csúnya módon rárakom a másik modellre.
Igen, ott már lyugas. Itt is azért ki van, de ahhoz képest ugye itteni sérülések, első-hátsó sérüléseken kívül nincs benne nagyon törés, ami kifejezetten jó hír. Úgyhogy ezt mindenféleképpen szeretném megmenteni, ezt a kasznit, és láttam, mondom interneten, ahogy korábban is említettem, egy kifejezetten jó módszert rá. Van egy Shugu nevezetű ragasztó, én mondjuk az egyik alternatívát fogom használni, illetve ugye gipszkarton erősítő szallag, vagy ilyet, tudjátok, ez a szövetháló szerűséggel fogom, legalábbis az a terv, aztán meglátjuk, hogyan sikerül, de hogy szeretném teljesen megerősíteni, hogy használható legyen, illetve még egy jó pár ideig, mert mondom, annyira nincs rossz állapotba, egy-két matricát akarok rakni, de hát ez már csak ilyen nagyon utcsó dolog, ezt is lesz szeretném szilikonoztatni picit, talán tartósabb legyen, meg talán ellenálló, bár azért már lett ez nyúzva rendesen. Úgyhogy voltam. Hát a következő bejelentkezésnél találkozunk, kíváncsi vagyok, hogy fog sikerülni. Ez az egész projekt, remélem minden megérkezik időben, és nem lesznek túl nagy problémák a kasznival. És akkor a következő videóig is. Sziasztok!